Na, halló mindenki! Folytatjuk az LMB-ket. Azt mondja, hogy már most jön az epizód 3. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Hát egy kicsit több kiderül, hogy mi lett az asszonnyal. Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner? Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. Valami gond volt az árban. Legalább ő már nem tud elfutni, mint az a másik rabló. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this. Most of this. Hogy nem lehet csak sétálni? Chance. Vagy látom az új játékban, ott már van külön gomb rá, nem? Controls, cabins, walk control. Place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, Az that lesz az. lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway. Ez rohadt kényelmetlen, ezt valahol át kéne rakni. Azt mondja, hogy... És tudom, mondjuk... Az X-et használom valamire? Bármi jobb lenne ennél. Nem is értem, hogy rakatják oda. X az jó lenne. Így. Így jobb lesz. Died, and she had some kind of a breakdown. Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Ez a izének, ez a bolondnő, nem? Legalábbis ez lenne logikus. Terbuszt, azt már kapjuk is fel. Ja, nem. Szóval, hogy... Ezt rakjuk, ezt leállítjuk. Na jó. Szóval... Dear Mr. Wake, I'm so glad you're here.
Rose, you have my manuscript? Eléggé elnyelte a sötétség. Yes. Please come in. Hey, this is really good. Rose, Yes, my manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry? She doesn't have anything. Yeah, hey Al? Al, what's... Oh... Ó, Barry! What? kedves. Hát igen, amikor egy ilyen para ember hív meg kávéra, akkor inkább azt mondjátok, hogy ne. Stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Be kell fejeznünk ugyebár a novellát. Back to work, boy. Azt meg. Nagyon para ez a nő. A kérdés az, hogy ez a boszorkány lehet, vagy ez maga a sötétséghez tartozik? I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. Hát igaza van, be kell fejeznünk. Save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Ík. Ahogy látom, a nő egy kicsit nagy LMV-k rajongó. Összes könyv megvan. Elég para, bazd meg, bejöttünk egy ilyen őrült nőnek a... Good day for me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Csori csaj. Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Az biztos My meghagyta a gun jelét. and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Oké. Király, elsőt meg is találtuk. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick. Ja, ez most ez a rész volt ugyebár, hogy ide sétáltunk a lakókocsihoz. Oké. Én abondó vagyok, hogy nézzünk körbe azért. Mert minden egyes ilyen novella jól jön. Kár, hogy ebben a játékban nem lehet a staminát növelni, vagy valami, mert... I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you. Valószínűleg esni fog. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional... Sötétség van ugyebár a környéken. Gyereksírás. Nincsen rosszabb egy gyereksírásnál egy horror játékban, nem? Csak a sírás van a játékban. Gyerek egyelőre még nincs. Gonna get it now.
God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slane! Ó, bazd meg. Lelövik a telibe izét? Ez kicsit erős. What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! Na és most lesz megint para. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Ó, futni kell. Futi. Eddig bírta. Hallod, ennél még én is jobban futok, baszki, pedig én se edzek. 20 méter után kifullad a csávó. Nyádat. Nem szaroznak. Az kedves ott fönt. És én nyomkodom a futást? Lehet, hogy akkor nem fullad ki annyira, nem? A fasz nem. Ennyire lusta csávót. GTA-son ugrálgatunk. És felkapjuk. Jó, hát ha van benne valami jó sztori. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Yeah. Most megy át megint a sötétségbe. Na és innentől vagyunk szarban. Nyádat. Ezt ne szarj be, nem? Itt már sötét van. Nem erre. Nem látok. Ja, várj, ott fölfelé kéne menni. Aha, itt. Checkpoint. Futi. Mire lövöldöznek? Itt vannak lent alattunk. Jön a sötétség, ahogy hallom. Áj, elkapta. Hát igen. Puti. Hát ennyit a checkpointról. Sem benne valami cucc? Nincs. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Ahhoz képest, hogy egy írót üldöztek, elég szépen le akarták lőni. Ja, tehát...
Ne fussál, bazd meg, úgyhogy közben lőnek telébe. Ó, bazd meg. És nincsen nálunk se lámpa, se lófasz. Azok kapták. És jönnek a kurva madarak. Itt legalább van fény. Jó helyen vagyunk. Már itt jót el is aludnék. Ezt itt bepöccintjük. Az egyik az látja a sötétséget, a másik az, hogy be van baszva. Okay. Én szívem szerint nem mennék sehová. De Ellen nagyon akar menni. Nem miért ne, gondolom. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Nyíra most nem értem, hogy most miért kell itt akcióznunk. Hát ez... És... És akkor hogy menjek át? Gondolom erre kéne menni, nem? Aha. Be kell pöccinteni. Azaz. És mehetetjük azt a szart. És akkor rá kell fókuszálni a... Mi a fasz? Rá kell fókuszálni a kapura, gondolom. Amúgy ez egy kicsit parabasszus, hogy nem csak az ilyen szellemekbe, hanem most már tárgyakba is belemászik ez a szar. Kik? Az megold mindent. Rossz. Jó. Nem csak a sötétség jött ki belőle, hanem el is tűnt, bazd meg az egész kapu. Teljesen okés történet. Megint. Oké, van még itt valami? El tudunk búrni. Semmi? Most már a harmadik...
situation. Flashbang. Az jó. Oké. Ez hatásos. Most ezek serifek? Miért dobott el kettőt? A hülyéje. Jó lenne, hogyha nem törne szét. And here's another call. You're on KBFFM with Pat Main. It's Milt Peabody, Pat. What's on your mind, Milt? Well, I live near the trailer park, Pat, and there's a big ruckus going on over there. Well, that's just up the road from me, too. What's going on, do you know? I don't know, but there's a bunch of police cars there, lots of sirens, a helicopter buzzing around, and I think I heard some... Egy novella, azt mondja, felkapjuk. Még valaki? És ráhasználjak el egyet? Hát ezt sajnáltam most kidobni. Jó lenne egy ütő vagy valami. Touched by the dark presence, Rose was lost in a dreamland where everything was drawn in black and gray crayons. The old lady had promised her that all her wishes would come true. She would be Alan Wake's muse. She was smiling so hard it hurt her face. She crushed a bottle full of sleeping pills into the coffee. Deep down inside, she was screaming in terror. Geci. Jó kis történet. Olyan kis barátságos, kedves. Na, ide hallom, hogy jönnek. Így kell ezt. 3-at egyszerre. Még valaki? Próbálom most spórolósra fogni, mert nem tudom, hogy mi lesz még itt, ugyebár. Fene se tudja, hogy mit akarnak még kihozni belőle ebből a pályából. Az a baj, ezek a szemetek mindig gyorsabbak, mint én. Futi. Mindjárt ott vagyunk. Jó, ez egy gonosz hang, ez eltűnt.
Oké. Jó baltát azért én is el tudnék fogadni. Be tudunk menni. Jó. I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Why, hello, Lorna. What do you have for us? I just don't see why the cops bother with the trailer park. What do you mean? It's a trailer park. Of course you're going to have trouble in a place like that. I mean, what do you expect? The sheriff should be helping us normal citizens instead of wasting resources on those people. Akkor még egy creepybe itt nézzük az öreget hátulról. I'm sorry, but my granddaddy settled in Bright Falls in 1911. Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in, folks. I'm going to see if I can talk him into an interview. Ameddig az FBI követi, meg üldözi. My name is Mr. Wake. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. És jöttek. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt it. Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. Hogy bekattant ez az FBI ügynök. Cool your jets, Nightingale. We got him. Judas Priest! What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Ugye ezt a lassított futást. Végül is Max Payne világ, nem? Átugrott egy ilyen izén, azt már senki nem találja meg. I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own. Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned Ez mi van ez a Nightingale-lel? but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Gondolom, 2 perc múlva megint lövöldözni fog. Erre nem megyünk. Van flare. Ezek jók. Van egy-két flare-ünk, meg... Már jönnek. Szemétládák. Hátrálnak, fosnak. Ezt kapjátok ki. Még vannak? Jók vagyunk. Gyors beindítjuk. Anyádat? Most be a fénybe, be a fénybe! Ó, itt jók vagyunk. Jó, ezt túléltük. Nincs ezen még egy valami kis cucc. Ide hallom, hogy itt vannak amúgy mellettem. Nem, futunk vissza. Gyertek, gyertek. Itt voltak. Visszateleportáltak? Szemétládák. Ó, van pisztolyom. Au! Au!
Batteriből nem sok van. Olyan súnyik. Megyétek meg. Csicskek. Jó, ez a kocsin azon tudja, hogy lesz valami szupli. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Semmi. Nem vette... Sötétség irányítja az elvetteket. Oké, van egy jó shotgununk. Jó, körbevettek. Kéne húzni mi? Vagyunk? Még volt, mint hogyha lett volna ott még egy, nem? Egy nagy baltásgyilkos. Ott van az bent. Sunyi geci. Jó van. Zúzda. Ezt ismerjük. Ha megint itt vannak. Ezt a fényt ezt megnézhetnénk, ott szerintem van valami. Egy novella darab, vagy valami itt lesz, tuti. Vagy maga az a novella, az hát. Oké. The bulldozer's engine roared to life. Mud and rocks flew as it fought for traction. It crashed through the concrete wall and landed heavily in the yard. If it were an animal, it would have shaken its head after the impact, fixed its eyes on me, and charged. Of course, it had no head, nor eyes. Shadows crawled on its form, twisting it into a monster. Then, it came for me. Jesus. Úgy le van eresztve az a csávó. Azt vágjuk. Valahogy itt fog bújdokolni. Csak nem mögém fog bejönni. Ó, várjál, novella. Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say. Valami van ezzel az FBI ügynökkel, az hódziher. Tehát nem komplett. Oké, egy kicsit összeszedtük magunkat, az mindig jól jön. Oké. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. I'm so afraid. Keeps me in the
Mi a fasz? I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. Nem, ez nem az asszony. Ez már valami más. Az asszony a sikít a sötétben. Been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again. I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there. Follow. Nem kijelölt az út, kicsit se. Anyádat. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Annyira nem anyádat. Annyira nem kedves. Jó van, baj van. De bazd meg, mi? Mi ütött le? Direkt film, na mindegy. I hoped I could find a car from there. Ez érdekes volt. Valahogy gyorsan át kéne jutni ezen. Ez így elég para, hogy már a sötétség konkrétan minden dobál. Ezt nézzem, hogy vajon merre tudnék ugrani. Nem nagyon akarja. Mi a lófasz csináljak? Opposite shore. I hoped I could find a car from there. FPS-be itt leesett a játék, ahogy látom. Tök jól optimalizált játék. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Meg visszafelé húzódunk, nem tudok mit csinálni. Ó, és akkor vissza. Ez jó volt.
Ó, Istenem. Várjatok, beállítok valamit, mert közben engem ez zavar. That was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Hadd már hozzáértem csak. Hát ezt nem hiszem el. De mégis hogyan? That was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Most folyamatosan újraindul? Ez jó. Futi, most már futi. Futtantnál gyorsabban. Te. I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark... As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. Szájszem, hasonló itt is hozzá. Come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Azt látjuk, hogy egyre közelebb van, és egyre erősebb is. Összeszedtük magunkat. Jönnek már. Á, faszom.
Menj már! Meg vagyunk. Azt a kurva, de megijedtem. Meg vagyunk. Basszus, azért ez megijesztett. Kurva élet. Light, you can hurt them. Még azt tudjuk. A flare az mindig jó. Ez is jó, elem is nagyon jó. Itt lopás sincsen. Kifelé. Kis novellás. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet. Mindjárt találkozunk a kidnapperrel. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. Kemény basszus. Ugye beszarok még egyszer. Ez azt jelenti. Na most honnan jöttök? Ez az, amit megírtak. Be van bolondulva az izé. Au. Hogy fel kéne... Jaj. Persze nem tudom kiugrani. Ezt nem lehet sehogy sem. Akkor futunk. Azt meg kirámoljuk. Jaj! Csak kivenném, nézd meg, nem veszi ki. Itt. Tuti van. Ezt is túléltük.
Minden már nem tud jönni. Azért én, ha elem vék lennék, azért csak beszállnék abba a kocsiba. Azért. I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. Vége ennek a őrületnek. The coal mine wasn't far now. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. És miért álltunk le? Megint? Azért. Little by little, without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Mindenfelé építkeznek, basszus. Jaj. Szia Kolos, mi a helyzet? Benézzünk, hát ha van egy pár cucc. Nem tudom, hogy ilyenkor lehet-e amúgy elvenni dolgokat. A rádiót, ezt be tudjuk kapcsolni. Aha, most áttettem ide. Most szerencsétlenkedett a gép, vagy a játék, nem tudom, becrashelt, aztán most úgy voltam vele, hogy akkor nem rakom át, hát ha így jobb neki. Jajjaj. Nagyot sétáltam, basszus. Ezt mind lesétáltam. Drift. Need for Speed. Jaj. Popika. Esküszöm, ez már így volt, mielőtt ideértem. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Körbe kell nézni. Vettem. Ja, jé, hát annak nagyon fura a menüje. Én még most se értem igazán. Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good. Jól hangzik, bassza meg. Oké. Futi. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. Mibe keveredett ez az elemvég, baszki? Sötétség, asszony eltűnt, még az FBI is kutatja. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me.
És napnyugtáig vár, ugyebár, csak ez azt jelenti, hogy majd jön a sötétség is. És nyilván nem jött el. Szóval most megint harcolunk a sötétségen. Through being jerked around by you. See your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? Ah! I'm gonna kill him. Helyes, ezt kellett volna már tenni régen. Mi nem tudunk kimenni. Ezért nem tudunk kimenni. No, semmi komoly. Csak folyik a bokámon a fos. Most akkor mi? Értem. Leave the building. How? Én mennék nagyon, de ha nem nyitott ki az ajtót, akkor hogyan menjek? Ez jó lesz, finom lesz. Nagyjából ugyanaz, mint az előző, nem? Nem értem, bassza meg, hogy líveljek? Ezt a hülyeséget. Érted, én jöttem be azon az ajtón, miért lenne bezárva? Ott látok flört. Most ezzel el leszel egy darabig. Egy kis fény? Ó, nem, a csapóajtó be a sötétségbe. Az a jó hely. Várjál. Oké, nagyjából összeszedtük magunkat. Oruk. Egy másik. Csak nem a sötétség jön. Játokat. Hát. Beszopod, mert én ezt elolvasom. Thomas Zane fell for Barbara Jagger. It happened fast. She was young, vibrant and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Milyen amúgy, nem ugyanolyan? Nem ugyanolyan, mint az előző volt? Csak kicsit alakítottak a kinézeten? Revolver? Még egy? Mennyi lőszer? Maxon vagyunk. Majd ide max visszajövünk, hogyha elfogy. Na itt már tuti lesz, mert ott a izé. Gyertek, gyertek, gyertek. Hát szopjatok lovat. Mert más lett? Anyádat. Ilyen lófasz. Merre kell menni? Én kiférnék arra. A fasz.
Hát ezt... Van flashbangünk? Tak? Ja, hát igen, a játék végén ott minden mindig gyorsabb, de ez amúgy ez egy kicsit realisztikusabb így. Az előző játék az egy kb. Ilyen futó szimulátor volt már. Ó, futi. Micsoda? Ez mi? Miért akarnék bemenni? Ezt a... hülyességet. Hát jó. Most bent vagyunk. És innen? Jó, ott az ajtó. Nem, mire gondolsz? Mi volt? Annyira nagy volt az izgalom? Ott jön a sötétség. Egy tornádó. Ahogy megírtuk a kis novellába. Ki kell kerülnünk a izét. Erre csak. Hát akkor... Zsa. Ezt nem engedi. Jó, hogy el lehet ütni a szellemeket, nem? Jó. Drift. Ez belétek. Ez ideig a legjobb része a játéknak. Na gyere! Na jó van akkor. Kicsit rá vagy kattanva arra a játékra szerintem. Na most itt le kell állítani az áramot. Ó, még több flár. Még több flár. Jó. Kapcs. És akkor most már be tudunk menni. De igen, amúgy. Jó, ez egy kicsit para volt. Lekapcsolódott itt is minden. Futi. Tudja, hogy jönnek még. Nem lehet javítani, nem? Már dobál, nem érted? Morci, anyádat. Baj van. Félj, hogy fosnak, mindenki menekül. Ezen túl vagyunk, ők nem tudnak lépcsőzni. Hát főleg, ha elkezdesz jelezni. Nyád, valaki kinyitotta ott a túloldalt az ajtót. Na, ezek tudja, hogy izélni fognak. Hozzám vágódni. Cuccok.
Anyádat. Ezt tegyétek meg! Parasztok! Kapták egyenesen az arcukba. Hallom, hogy sétál valaki. Te. Na most mi történik? Ezt túléltük. Na hát az... Most hát azt mondod, hogy meg... Gondolkodtál már, hogy megveszed a játékot. Hát miért nem fizetsz elő Game Pass-re? Mi értelme van a FIFA-nak, hogyha nem online nyomod? Tele vannak fönt. Ezt mondjuk jó. Ügyesek. Na lássuk csak. But these were just the nerve twitches of a dead thing. Nothing remained but a shell covered and filled with darkness. In most cases, these puppets were enough for the purposes of the dark presence. Milyen meccs megy még? As with the writer, it was different. It needed his mind. And so rather than taking him over completely, it merely touched him. Oké. Passza. Okay. Most jön valami boss fight, tuti. Essen túl. There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Milyen kocsi ez te? Be lehet szállni? Én nem lehet beszállni. Anyádat. Ez mi volt? Anyátokat!
Jó van. Baj van. Holnap lesznek akkor jó meccsek. De mi? Ja, fizébe, foltba. Kapták? Hogy tele van, bassza meg. Itt vagyunk? Le kéne menni? Arra kéne menni? Faszom. Sznyirában indultam el. Hát... nem a legnagyobb meccsek. Az is ma lesz. Az is valami izé ellen, nem? Genova vagy valami ilyesmi ellen. Semmi extra. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Hát jó, hogy. Cseréld csak ki. Cseréld már ki. Úgy. Na, erre kíváncsi vagyok. Ezek a fények, te. Szerintem én azt kiadjom. Vannak egy páran, rohadjanak meg. Őket nem zavarja a fény? Telibe vannak fénybe. Fejlődtek? Vagy mi a lófasz? Ramlőszerem maradt? Meg kéne nézni, hogy hát ott van valami skuló. Na itt is lesznek, hogy rajtjanak. Hányátokat? Ezt tegyétek meg. Köcsögök. Azaz, shotgun ammo. Ahogy lassan izébe az meg ilyen Darkness Rambo leszek. Azt hitted, hogy nem tudom anyádat. Nézd meg, hát... És visszadobott idáig. Csöves bánat. Várjál, most... Vagyunk. Meddig dobott vissza, te? I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk.
Gyorsan be kell kapcsolni ezt a szart. Jó. Váltunk egyet fegyverre, ameddig össze nem szedjük a shotgunt. Ezt nem csípték. Szóval ezek, akik jönnek, ezek kizék lesznek, erősek lesznek. Mennyit kell beléd? És pont ugyanannyi skulom van, mint mielőtt felszedtem ezeket. Ekkora forma ez a játék. Jó. Ezek a lámpák, nagyon kellenek ezek a lámpák, basszus. Ó, ilyen mögöttem jönnek. Anyádat! Mi van mindegyik? Oké. Jó, checkpoint. Azt, hogy pont oda kell menni. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? The graveyard shift may cause cancer. Gomb. Azért. Ki tovább? Erre itt vannak cuccok. Ó, ez jó, jó hír. Ne szopas. Ezek a izék, mozgó vonatok. A ghost town had been for decades, maybe a century. Yeah. Kurva anyádat! Ugye bejebb vagyunk.
Na jó. Te. Odaírnék. Ó, bazd meg. Safe haven. Biztonságos hely. Ha! De jó. Hogy itt van a key. Az igen! Hülyeséget. Dobd el, dobd el. Úgy. Futi. Na, bemennék. Ezt az embert hallod. Kb. Benne vagyunk a sötétségben, most olyan. Jó, nem jó ez a shotgun. Ebbe valós kulonk van? Aha, ebbe valós kulonk van. Oké. The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Köszönöm. Itt van valami... És help. Ez jól jön. Az ilyet mindig szeretjük. Az meg. Ó, te. Birds. Ez a játék. Miért csinálod ezt velem? Ezt nem értem, hogy miért nem lehet csak úgy futni, hogy fut. Hogy egy helyre rakták a dodge-ot, meg a futást.
Talán ide nem fognak beszállni. Lentről jönne. Hang innen. Without warning, the headache stabbed at my brain. Jó lesz. Ez nem Alice. Ez nem Alice. Ez nem Alice. I'm losing it. I gotta get out of here. The hunters were big, thick-set men, confident and at home in the woods. They were feeling good, running on beer, ghost stories, and camaraderie late into the night. It did them no good, as they were taken by the dark presence, sucked deep into a darkness far worse than any ghost story they ever told or heard. Jön egy főbossz. Oké. Annak a madarakra hagyjanak meg. Per flare. Ez boss fightos. Ki gondolta volna? Ez... Hol van az a faszfej? Gyere! Menekülj! De ezt neked szánom. Nem esett jól neki. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that.
Ez később jó lenne, de valahogy hogyan megyek innen tovább? Ez egy jó kérdés, mi? Talán így. Necces. Jó, ez megvan. Nem jó? Na, ez nincs meg. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Istenem, ezek a régi játékok. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the Nem machinery is a sötétség készít ki, bazzak, hanem ez a mozgásdinamika. Ó, ez jó lesz. Gyerünk ellen, csak egy ugrás. Úgy. Legyen mondjuk így. Talán. Vagy nem. Istenem már! I'd have to make my way up this Tudjuk, mine shaft in Ellen. order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Jaj, passz meg ez a mozgás. Oké. Várjál csak. Aha, értem. Oda kéne csatiznia. Söveg. Így. Utána kell teljesen föntre. Oké. Vagyunk. És most? Értem. Most ös le, Filip. Most az igazi. Jó. Ja, beszakad az egész. Kick! Super Ninja. Oké. Most már itt vagyunk, most másztunk egy ideje. Oké. Erre kell menni?
Felmásztunk, vagy lemásszunk? Ó, ezt a régi játék logikát. És komolyan? Ne szopas. Istenem. Elflerezgetünk, van egy pár úgy is. Ja. Ja. Még több flare. Legjobb. Ilyenen utazni. Mindjárt jönnek megint a hollók. Meg fog állni a közepén, és jönni fognak, figyeld meg. Anyádat, te szemétláda! Oh no! Oh no no no! Érkeztünk? Kilőttem a világűrbe. Jó. Stop büdös kurva étszentségét. Rendesen játszadozik velünk amúgy ez a sötétség. Szórakozik. Ezekkel meg vagyunk. Nem jönnek. Hát ki gondolta volna? Merre kell menni? Olyan erre vagy arra? Hogy ezt szopnátok, ez belétek. Nem tudja, hogy arra kell. Szerintem dobálgatos kurva anyjukat. Futi, futi, futi. Ott van előttünk. Menj. Na, itt is lesznek. És nincsen futás, nem engedi. Vajon miért?
Az arcodba, köcsög. Jó, tuti. Erre itt van valami segítség. Kis szuplis. Lihegnek a nyakadba, nem érted? Maud had checked all of Stucky's rental cabins. There had been no sign of the wakes. It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Cauldron Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Maud... Haladjunk. Mi? Jaha. Úgyhogy nem kik. Kannibál ez az ellen. Van? Kik? De rossz, de régi. Ez már az. Be van faladva. Oké. Mégis hogyan megyek be? Ja, itt lent. Kik? I miss you, Tom. Tom. Alig para. Tom. Azt a kurva. Erre innen jöttünk. Itt fel lehet menni. Nem Tom vagyok, előre szólok. Annyira éreztem, annyira klisés. Annyira klisés. Akkora száda. Nem fel kell másznom. Megint. És nincsen. És itt bekeményítünk. Ezt a csávot azt le kellene lőni izével. Én ezt tudtam. Nem kötelező. Értek. Tak.
Huma, jó bulit! Ezt tudom, hogy itt volt hátul. Bezony. Ott a kis flaskám. Ezt hazavisszük. Ez futi tovább. Kicsit sétafutó szimulátor ez. I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Minek mentünk körbe? Ezt nem is értem. Tehát olyan szinten körbe járkálunk. I was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find. Enged. Hey, I'm here! I'm coming! No! Get away! Sorry. Please, lady. The boss didn't know who he was messing with. I didn't know. I swear, I didn't know. We don't have his wife. We don't know where she is. She's probably drowned. We just said we had her to make a play ball. You see, Mi? Le van fosva egy kicsit. Itt a faszi. Alice. A szoki. Ír bele a sötétségbe. Na, hogy írtuk meg a sztorit? Túléljük? Vajon? A következő részben megtudjátok. Na jó van, srácok, ez így ennyi volt, ide még belenézünk. A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped. Azt mondod, hogy kezd átmenni horror sztoriba? Már rég horror sztori, te. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Az igazság. Ez olyan, hogyha itt megállítom. Ezt itt már a következőnél, srácok. Folytatjuk a kövi alkalommal, jó? Jók legyetek, jó pihenést, sziasztok!